Karám, hopp! Vezén Szóra azonnal átugorja Karám kerítését keve. A sinkafajtájú kutya 3 évvel ezelőtt került Ország Bélához egy véletlen folytán. A gazda nem bánta meg azonban ezt a döntést, nagyon jól tud együtt dolgozni a kutyával. Mint fogalmazott, nagyon jól egymásra találtak. Keve a birkák terelésénél is rengeteget tud segíteni. Pásztorkutya révén nagy munkabírása van, így a nap bármely szakában készen áll arra, hogy tegye, amit kérnek tőle. Egy olyan pásztorkutyáról beszélünk, aminek nagyon kell alkalmazkodni, akár hozzám, tehát úgy hozzám, hogy egy kisebb mennyiségű jó állományhoz, ahol itt beszélünk ilyen 20 pár darabról, és nyilván, hogy teljesen más a munkaképessége és a munkája, a feladata ugye egy 400 darabos birkaállománynál. Nálam kisebb feladatok vannak, nekem elég, hogyha segít összeszedni a karámba a birkákat egy kihajtásnál, ha kin vannak és legelnek, akkor el tudom érte küldeni, vagy hogyha éppen kin vagyunk és valamerre kanyarodunk, és le tudom fektetni valahova, hogy ne menjenek rossz irányba a birkák, tehát hogy nekem ez már bőven elég, hogy tud segíteni. Ország Béla elmondta, a kiképzése könnyű, ösztönösen dolgozik az EB. Nehézséget csupán az okozott, hogy ne hátráltassák a kutyát ösztönei. Ezt a folyamatot közösen együtt tanulták meg. Az állat tulajdonosa hangsúlyozta, egy tipikus egygazdás kutyáról van szó, családoknak nem ajánlja. A nagy munkabírása miatti energiákat muszáj levezetnie, egy lakásban vagy egy kiskertben károkat is tehetne emiatt. A fajta iránt azonban megnövekedett az utóbbi időben a szakma érdeklődése is. Jelenleg is zajlik a sinkakutyák országos összeírása. Pásztorok fejlesztették ki, ha mondhatjuk így, ugye saját maguknak, a saját maguk céljáról. Bennem ilyen kettős érzések vannak, hiszen egy olyan típus vagyok, aki szeret adni majd a jövő generációjának, és az nagyon fontos, hogy ezt a kutyát ugye meg tudjuk mutatni a jövő generációjának, viszont azzal is tisztában vagyok, hogy ez úgy fog megtörténni, úgy tud megtörténni, ha ez a kutya dolgozik ott, ahova való, és ott kell megőriznünk. A sinka valószínűsíthetően a Hortobágyon alakult ki, neve is innen származik. A térség tájnyelvében a szó simát jelent, ami utalhat testhez simuló szőrzetére. Fülei felállóak, hegyesek, farkuk kunkorodik. A Magyar Ebtenyésztők Országos Egyesületeinek Szövetségének elnöke szerint a fajta állomány még mindig rendkívül heterogén, azonban felkarolták ezt a fajtát. Azon dolgoznak, hogy nemzeti szinten is elismerjék. Ehhez ki kell dolgozniuk a fajta standardot, el kell ismernie a MEOS-nek, és fajta jelöltként az Agrárminisztérium megfelelő bizottságába is be kell nyújtaniuk. Korózs András az énkutyám.hu-nak úgy nyilatkozott, amennyiben mindhárom folyamat sikeres, 10. magyar fajtaként megkezdődik a sinka hosszadalmas tenyésztési programja. Ha ennek során kijön valamilyen jellegű hiba, egészségügyi temperamentum küllembeli, akkor lehet rajta módosítani, végül pedig a nemzetközi elismerést kérni. A szövetség elnöke úgy gondolja, a sinkának lesz esélye, hogy először nemzeti szinten elismerté váljon.